És megérkeztünk az egyik legfiatalosabb, és a fiatal körében nagyon nagy szimpátiának kedvező sarokhoz, illetve U-alakú sarkunkhoz, U-alakú garnitúránkhoz, amiről el kell mondjam, hogy nagyon prémium minőségű szövettel, illetve ülőfölettel készül, prémium minőségű textilbőrrel van húzva. Egy hatalmas U-alakú sarokról beszélünk, ami lehet zárt, félig zárt és nyitott sarokkal kérhető. Tudni kell róla, hogy funkciójában ágyazható, ágynemű tartós. Ami érdekesség az ágynemű tartójának, hogy nem úgy nyílik a már megszokott saroknál, hogy fölfelé nyitjuk, hanem oldalról határozó mozdulat kinyitni, és könnyen pakolható, mert szinte 90 fontból felnyílik ez a rész, és könnyen, nagyon könnyen pakolható akárkinek. És akkor bemutatnám, ugye, hogyha megállítjuk ezt a sarkot, hogy olyan fog kinézni. Felnyitjuk és megkaptuk a francia ágyunkat, amit a sarokból rögtönöztünk, és itt látszik is a hatalmas fekvőfelület. Igazából mindennapi alvásra, akár vendégekként, bármiféle funkcióban tudjuk ajánlani, akár egy tévénézésnél, egy ott ahol tévénézésnél biztos tudjuk a barátokkal kellemesen használni.